Üdvözlök mindenkit! Penumbra Black Plouge, vagy hogy kell mondani, című játékot fogom most bemutatni. Hát vehetjük úgy, hogy ez a walkthrough lesz, mert szerintem végig fogom játszani. Tutorial. És itt most mi van? VLSD-vel mozgok, miket nem mondsz? Tudok valamit. Körül tudsz nézni, hogyha mozgatod az egeret. Ha gyorsabban akarsz menni, tartsd lenyomva a bal shiftet. Minket tudok, tiszta kod. Próbáljunk ki valami mást. Látod azt a dobozt ott? Használd a space-t, hogy ráugorj. Most már tudod, hogy kell ugrani. Lássuk a következő leckét, jó. Kezdőknek mi? Jó, azt nem tudtam most hirtelen. Vegyem fel a dobozt a bal egérgombbal. El tudom dobni. Tiszta gerizmót. Mögötted van valami. Nyissam ki. Zsír, üres. Rakjam bele a dobozt abba, jó. Istenem, még kell eldobnom nekem. C-vel tudom forgatni a tárgyat. Zsír. Haha, király vagyok. Ó, hát ez... Én amúgy ismétlem, először játszok ezzel a játékkal, tehát úgy ajánlották figyelmembe. Nem mondod, hogy nagyobb, mint a doboz. Meg tudom mozgatni, zsír. Aha. Szóval vigyem rá oda a vércucra. Nem is mondom, vörös cuccot írd. Zsír. Nézzük meg a táskádat. I betű? Talán? Tab? Ho. Bal egérgomb. Jó. Kombinálja. I betű, O betű, tab. Aha. Tiszta Resident Evil. És az... élet. És mit csinálják ezzel? Vágjam, földös, hogy ígyam meg. Hát ez meg... Azt mondja, hogy lopakodnom kell. Menjek ki a fényből. Na, szóval a szemem hozzászokik a sötéthez. Akkor new game, nagyon normál. Without this knowledge, without this foundation, you could not. Igazából a sztori most annyira nem érdekel, max nem olvasom majd. Fölkeltem valahol és csöpög a plafon. De itt nincs sem fegyverem, se semmi, szóval bújdosnom kell a szörnyelőt. Aha. Pénz. Kutyuk. Radiátor. Nem olvastam el. Valami nagyon üvöltözik hátul. Fényrúd, lézerkard. Húgyos szar itt menj innen. Na. Itt nem volt semmi. És mivel tudom ezt használni? G betű? Zsír. Ó. Eltorlasztom az ajtót, és semmi ne jöjjön be. De kicsit nehéz, mindegy. Majd ez... Ez most mi?
Csavarhúzó. Ha! Elég nehéz lehet ez a ceruza. Ilyen hangot ad. Aha. Ja, hogy húzzam széjjebb. Ó, az anyád. Most szét van húzva? Nem, most van összecsukva. Most mi van? Buzi. Na most vissza. Hát de ugyanakkora. Nem. Zsír. Éha. Ha. Tombolok, mint állat. És akkor gondolom. Fasza. Kicsavarozta. Na itt most nekem fog jönni valami? Bla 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 hurt bla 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 hard bla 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 going bla bla sudden bla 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 getting out, oké. Így értettem, hogy getting out, mert többit leszarom. Mi a picsa? Ja igen, erről láttam képet, ilyen töke van a szörnynek. Ez is az? Na. Okay. Aha. Az, hogy nem ad semmi. Elem. Csak hozzávágok valamit. Oh. Mi? Aha. Na akkor, hogyha erre nem. És hogyha ezt csinálom? Na! Jönjön meg. Mi picsa? Igen, Plázában is ezt szokta csinálni, rohadjon meg. Most add oda a kólámat. Most! Add oda a kólámat. Valami nehezebbet kell hozzávágni. Sőt. Oda adta a kólát. Tirugt. Papír. Aha, ja, mert közben mögöttem segítők vannak. Szokás szerint. Folyton zaklatnak, nem hagyd a békén. Ha! Most miért volt nekem jó? Az ott fura. Aha. És akkor oda... Tökön magyaráz itt. Jaj! Értem. Ki se jön. Átmegy ez oda egyáltalán? Majdnem. És azt csinálom, hogy... Menj már innen! Pöcsög. Az hosszabb, nem? Amúgy... De ez mit csinál? Innen meglövöm. Tyú! Jó, hát ez így nem lett jó. Tudja, hogy ezzel kell átmenni, hát valahogy csak meg lehet csinálni ezt a szart. Most leesek, meghalok, hogy mi van.
Király. De arra is volt egy út. Na. És erre. Aha. Volt olyan kenyés lámpa izé. Na mindegy. Öj! Na. Húzunk a csatornában. Band. Freezer. Az mi a picsa volt? Fogyasztót jelentem úgy. Megcsilizzük a húst, mielőtt megennénk. Hey. Hülye vagy disznó? Hülye vagy disznó? Hülye vagy disznó? Hello! Disznó vagyok. Hülye vagy disznó? Mi ez, hipó? Tej. Ez hogy lenne már tej? Nem mondjál már hülyeségeket. És ez mi a picsát csinálja? Értem már mi van. Tudom már mi nem. Tudom már mi van. Picsálni. Ezzel be kell jutni, fogadj a faszt. Nem. Hát akkor ez most mi? Na jó, ennek utána nézek neten. Na megvan, mi? Ezért kellett a kaula. Be kell önteni abba. Ezt mehetünk tovább. Aha. És most... Chef Carlito is waiting for you in the mess hall with insert today's specials here. A happy worker is an efficient worker, and only efficient workers will be fed. Nem kérek segítséget. Ahogy Pep DP mondaná, barrels, motherfucker barrels. Az anyád! Azt a büdő. De nem értem, ez nem arra van, hogy érzékelj, hogy bemegy elé valami? Na jó, azt feladtam, megyek is tovább a picsában, nem érdekel, kapja be a tökömet. De most oda nem kéne bemennem, ott van, oda fogott. Yeah. Hogy! Ó, izom. Igen. Ez mi a picsa? Ezek a cuccok van mindenhol. Mi? Megfogott meg, tököm tudja. Kazetta. Ellenek, ha bár nem tudom mi a faszomnak vannak ellenei. Gondolom abba kell a kazetta. Ez még mi a picsa? Alkohol. Nem tudom használni. Úgy megint nem. My name, Elof Carpenter. Rank, elevated. Status, Code C. Te ez. Innen jöttem. De durva. És... hát akkor kap be. Tudod mit? Akkor kap be.